Sziasztok! Most már így azt hiszem 2 hete nem találkoztunk, viszont szerintem sminkelős videó az már egy picit régebb óta nem volt, és hát úgy ébredtem fel, hogy ma van kedvem sminkelni, úgyhogy ma egy ilyen beszélgetős, sminkelős videó lesz. Kicsit be akar jönni, úgyhogy ő vadul magyarázni, nem engedem be, mert nem lehet őket ilyenkor beengedni, amikor sminkelek vagy videót készítek, mert olyan szintű randalírozásba kezdenének, hogy nem. A terv az, hogy van nekem egy ilyen lila Jeffree Star palettom, mert tényleg szerintem millió éve nem használtam, és csak egyszer-kétszer, talán 3-szor használtam magamon, úgyhogy a főszereplője a sminknek szerintem ez a paletta lesz, viszont mivel ebben nincsenek nagyon ilyen barnás árnyalatok, leszámítva ezt az egyet, ezért valami barnával majd még ki fogom egészíteni. A szemöldökömet azt már elkészítettem, kicsit így előre dolgoztam, úgyhogy szerintem neki is látok a szemsminknek, keresek egy szemhőbázist. Most ez a Flormáros akadt pont a kezem ügyébe, úgyhogy ez most szerintem jó lesz. Egyébként volt a fejemben egy smink, amit szerettem volna megvalósítani, viszont ezt már egy korábbi videó, még így nagyon első videóimban megcsináltam, úgyhogy kicsit más lesz. A terv az lett volna, hogy valami pasztel lilásat, de hát nem is tudom, megnézzük, hogy ebben a Jeffree palettában milyen színek vannak. Én nagyon szeretem egyébként a Jeffree-nek a sminkes termékeit, csak nekem például ezzel a palettával az egyetlen egy problémám, hogy annyira furák a szín összeállítások, hogy így nehezen kombinálható, tehát nehéz egy palettából összerakni, nekem legalábbis egy sminket. Raktam ki nem olyan rég egy posztot arról, hogy több mint valószínűleg kicsit kevesebb videó lesz a csatornán, mert egy időben nagyon ráálltam arra, hogy legalább heti 2-t kirakjak, de őszinte leszek, annyira kevesen nézik a videóimat, hogy én már nem akarok ennyi időt rászánni arra, hogy videókat készítsek, mert nem látom azt, hogy így ez az effort megtérülne, vagy ez az a munka befektetés. Hú, de nagyon álmosnak nézek ki. Mondjuk az is vagyok. Valamiért ez a ramadani böjtölős időszak engem is teljesen lehúz, annak ellenére, hogy én nem böjtölök. Gondoltam, hogy háttérnek, valami háttérszínnek egy barnát fogok választani, viszont ebből a NYX-es kontúrpalettából. És szerintem a legvilágosabbat. Jaj, már tényleg ecseteket is kéne mosni. Lehet, hogy most délután rá is veszem magam. Egyébként most így a böjt alatt, én nem böjtölök, viszont a párom igen, ezért ugye teljes napirendem átalakult nekem is, mert ugye ő délelőtt általában alszik, délután dolgozik, és így este vagyunk inkább éberek, ugye amikor ő tud enni, meg hát kvázi mindent is csinálni. Egyébként most azért sem voltak videók, mert rákaptam a horgolásra, és nagyon durva szinten rácuppantam, és ilyen napi több órán keresztül horgolgatok itthon. És most valamiért ez így nagyon jól ki tudta offolni az agyamat, meg tök jó ilyen stresszlevezetésnek, meg kikapcsolódásnak. Tehát valahogy őszinte leszek, jobb, vagy több értelmét láttam, és több produktuma van. Nyilván nem azért készítem a videóimat, hogy
én nem profitálok belőle, de azért valamilyen szinten nekem is jó érzés azt látni, hogyha így a nézettség növekszik, vagy tudok követőket gyarapítani, és amikor ez így nagyon bestagnál, azért valamilyen szinten ez így el tudja venni az embernek a kedvét. És nyilván szeretek videókat készíteni, de most valahogy így, nem tudom, most így a horgolás volt az, ami inkább úgy lekötött. Bár hozzáteszem, hogy nem egy olcsó hobbi, iszonyatos árak vannak, nagyon drágák a fonalak meg az eszközök hozzá, de most még így el vagyok benne, meg így jó, mert hát én gyerekkorom óta nem foglalkoztam ezzel, és így kvázi mindent újból kellett tanulnom, és ott így most azt érzem, hogy van egy ilyen sikerélményem, egy folyamatos sikerélményem, mert folyamatosan tanulok valamit. És ezzel a sminkelésnél meg már ez egy picit így stagnált, tehát egy x éve eltelik, és már annyira nagyon sok dolgot nem tudsz tanulni, tehát annyira sok technikát nem tolnak ki így a sminkpiacra, vagy annyira sok. Jó, a termék mindig van, új termék, de számomra ez is most egy ilyen challenge, hogy kicsit leálljak így a sminkcuccoknak, meg a szépségápolási terméknek az összehalmozásában, mert nem tudom őket elhasználni, ugye esetlegesen csak magamat sminkelem, főleg egyébként így a videókban, mert hogy így ha utcára megyek, mostanában nem is nagyon szoktam sminkelni magam, vagy csak így nagyon-nagyon lightosan, pláne most így a bőti időszak alatt azért nem is igazán illik úgy nagyon sminkbe kimenni, tehát ilyenkor azért kicsit úgy visszafogottabban, még jobban visszafogottabban viselkedik az ember, nem sminkel annyira, még jobban visszafogottabban öltözködik, és ez szerintem így van rendjén, most annak ellenére, hogy én nem vettem fel a vallást, vagy nem böjtölök, ettől függetlenül ítélek, és nyilván tiszteletben tartom a többieket. Ez egyébként nekem is nehéz az időszak ilyenkor, mert nekem is így a napirend nem felborul emiatt, mert ugye ilyenkor mindenki egy ilyen nightlife-ot él, mert ugye naplemente utántól ehetnek, ihatnak és élhetnek mindenféle életet. És hát ugye napközben nem nagyon van semmi nyitva, tehát így be van mindenki így úgymond kuckózva, bár ja. Mondjuk ezzel annyira nem értek egyet, hogy miért kell mindent bezárni ilyenkor, mert hát itt sokan vannak, akik nem böjtölnek, de hát mindegy. TikTokon nagyon sok olyan embert találtam mostanában, akik kifejezetten ezzel foglalkoznak, hogy videókat készítenek a Ramadánról, miket tesznek, stb. És mindig kicsit így elmosolygok, mert elsődlegesen olyan emberek készítenek videókat, akinek mondjuk lehet, hogy arab férjük van, mert általában ezek hölgyek, viszont soha életükben nem éltek arab országban. És azért ez egy kicsit ilyen visszás szerintem, mert teljesen más az, amikor így Európában élsz mondjuk egy arab társal, meg eljössz mondjuk egy arab országba nyaralni, akár 1-2-3 hétre, meg amikor életvitelszerűen itt élsz, mert teljesen másképp látod a dolgokat. Én amikor így csak nyaralni voltam itt, akkor is teljesen másképp érzékeltem, meg gondolkodtam így a dolgokról, meg most, hogy már, most volt február 1-én, hogy 2 éve lakom itt, nagyon durva. És tök más a véleményem az egészről.
Hát nyilván vannak jó, meg rossz dolgok is, de szerintem ez mindenhol, tehát most attól függetlenül, hogy hol él az ember, vagy nagyon sok jó, meg rossz dolog is van benne. Amit én például kifejezetten szeretek, az az embereknek a mentalitása. Mert szerintem így alapvetően a muszlim emberekre igaz az, hogy nagyon kedvesek, nagyon barátságosak, és sokkal elfogadóbbak is szerintem. És pont amikor legutóbb Magyarországon voltam telelni, úgymond, akkor azért így szembesültem azzal, hogy igen, tehát hogy 2 éve itt lakom, és most már így látom ténylegesen, hogy mik a különbségek mondjuk egy európai ország, meg egy afrikai ország között. És Magyarországon nekem a legutóbbi ott létem, az egy ilyen kifejezetten negatív élmény volt. Nyilván tök jó volt, hogy láthattam a családomat, a barátokat, mit tudom én, kicsit így a decemberi ünnepi légkörben részt tudtam venni, de annyira rossz volt megélni azt, hogy mennyire rossz lett a magyar embereknek a mentalitása. És amíg én Budapesten éltem, én 5 évig laktam Budapesten, én nekem ez addig fel se tűnt, de amikor így visszagondoltam rá, hogy mik történtek abban az 5 évben, akkor rájöttem, hogy igazándiból ez akkor is volt, csak akkor így megszokja az ember, mert abban él. És most, hogy otthon voltam, konkrétan minden nap volt valamilyen úgymond kellemetlen dolog, amire így rossz érzés úgymond hazamenni. Tehát ilyenek például, hogy bementem az Osamba bevásárolni, és akkor ilyen atomparaszt bunkó volt a kasszás, többször utaztam a városba taxival, én irtózatosan paraszt bunkók voltak a taxisok, meg így általánosságban mindenhol az emberek, tehát kicsit így nagyon sok helyen az volt az érzésem, hogy ő tesz neked szívességet, mert te valahol éppen a pénzedet költöd, és egy szolgáltatást veszel igénybe, holott ez rohadtul nem így kéne lennie. És például itt ez nagyon más, mert itt nagyon kedvesek az emberek, hogyha elmész mondjuk bevásárolni, bevásárlóközpontba, szupermarketbe, piacra, meg így alapjáraton az utcán az emberek nagyon kedvesek mindenkivel. Főleg egyébként a külföldiekkel, mert így érdekli őket, meg kíváncsiak, meg mit tudom én. Tehát, nem tudom, nekem ez most így kicsit ilyen rossz szájízzel volt, és őszinte leszek, most úgy volt, hogy március elején hazamegyek 2 hétre, de emiatt így most nem akartam. Tehát, hogy ez olyan negatív élmény volt legutóbb, hogy úgy döntöttem, hogy így nem. Emiatt én most nem szeretnék hazamenni, mert így kicsit ilyen, hát mondhatni sok hatás volt. De hát igen, szóval van ilyen is. És ezzel nem azt akarom mondani, hogy itt minden tökéletes, meg itt csak hiper-szuper jó emberek laknak, jó és rossz emberek mindenhol élnek, ezt el kell fogadni. Az itteni kultúrának vagy vallásnak is azért vannak negatív oldalai vagy defektjei, tehát ezt nem mondanám semmiképpen, hogy itt minden tökéletes, mert azért nagyon nem. De eljutottam arra a pontra, hogy azt mondom, hogy itt jobban szeretek élni, mint otthon. És most nem csak azért, mert mondjuk megélhetés szempontjából itt sokkal kedvezőbbek az árak, vagy akár mondjuk jobb munkalehetőségek vannak, mert külföldiként egyáltalán nincsenek jobb munkalehetőségei az embernek, sőt, külföldiként nagyon-nagyon nehéz szerintem elhelyezkedni, mert nagyon-nagyon sok cég nem akar bajlódni, akár így a papírmunka részével, vagy vízumkérelemmel, hogyha valakinek szüksége van rá. Tehát munka miatt egyáltalán nem, sőt, tehát
azért itt szerintem nem annyira modernek még így a munkahelyek, mint ahol én dolgoztam Budapesten. Én multicégeknél dolgoztam, azok azért sokkal modernebbek, fejlettebbek voltak, sokkal inkább ilyen munkaerőbarátibbak, ha lehet ezt mondani. Na, és akkor arra gondoltam, hogy hát egy ilyen kis kamu cut crease csináltam, és arra gondoltam, hogy ide a legvégében még valami sötét barnát beszúrnak, és akkor a többi részre meg valami lilát. Hú, de nagyon esik az eső, azt halljátok, hogy kopog az ablakpárkányon. Hát most nagyon ilyen szaridő van. És egy pár napig esni fog nálunk az eső, úgyhogy hát ugye ebből a Morphe palettából fogom ezt a nagyon sötét barnát így kicsit bemélyíteni vele. Így, és akkor ezt majd szerintem így elsatírozgatom. Én személy szerint egyébként ebben a bőjtben nem igazán hiszek, és nem feltétlenül hiszem azt el, hogy annyira nagyon egészséges, ugye napfelkeltétől napnyugtáig nem enni, nem inni, gyakorlatilag kvázi semmilyen nemi életet se lehet élni, se dohányozni, se alkoholt fogyasztani, tehát gyakorlatilag egy ilyen teljes megvonás van, és nem csak testi, hanem szellemi is, tehát ebben az időszakban így mellőzni kell az ilyen agresszív viselkedést, vitatkozás, minden ilyen negatív dolgot. Én ezt valahol azért kicsit ilyen, nem tudom, én személy szerint nem hiszek abban, hogy ez annyira egészséges lenne, mert az, hogy egész nap nem eszel, nem iszol, úgy végzed el a munkádat, ez egyrészt szerintem tökre veszélyes, mert mondjuk így a kórházban az orvosok is így dolgoznak, a taxisofőr, a buszsofőr. Mondjuk most ugye így március elején itt még annyira nincs hőség, de volt, tehát például tavaly nagyon nagy hőség volt, és volt több kollégám is, aki így feladta a böjtölést. Egyébként ki is lehet váltani, hogyha valaki nagyon nem bírja, vagy mondjuk betegség miatt nem tud böjtölni. Nyilván, hogyha valaki szoptató kismama, vagy terhes, van valamilyen krónikus betegsége, vagy csak egyszerűen annyira nem bírja fizikálisan a böjtöt, akkor erre vannak lehetőségek, hogy hogyan lehet kiváltani a böjtöt, és nem szenvedni, tehát nyilván azért itt benne van a pakliban, hogy jön a mentő és elviszi az emberkéket, mert nem bírják. Arra gondoltam, hogy ide a legvégébe fogok egy ilyen sötétebb lilát bepakolni. Tök érdekes egyébként ennél a palettánál, hogy így azért elég élénkek a színek, viszont így felvéve nem annyira. Ettől függetlenül, amúgy szerintem maga a formulája jó, tehát nem egy rossz minőségű paletta, meg azok a termékek, amiket így a Jeffree-től próbáltam, nekem tetszettek. Nekem egyetlen egy bajom van ezekkel a palettákkal, gyönyörű szépek tényleg. Viszont annyira nagy, meg vastag, hogy ezt gyakorlatilag egy sminkes szerintem nem tudja magával hordani, mert lehetetlenség. Tehát ez ilyen, inkább szerintem ilyen gyűjtőknek jó, akik így a kis gyűjteményükbe berakják, és akkor nem tudom, így nézegetett, hogy milyen szép. A wedding palettáján még nagyon gondolkodom, mert nagyon sok videót láttam róla, és az nekem nagyon tetszene. Mert ez egy ilyen praktikus nude paletta szerintem, tehát nem tudom, tehát itt azért most már ugye ennek normál kiszerelése van, tehát az már egy kicsit ilyen
barátiabb szerintem így hurcibálás szempontjából. És arra gondoltam, hogy mi lenne, hogyha ide előre ezt a pasztellilát tolnám be. Ez meg sötétebb. Tehát, hogy ez itt a palettában ilyen világosabb, viszont a felvében szerintem sötétebb. Egyébként nagyon szép színe van. Jó. Szóval, hogy inkább lapos ecsettel fogom felvinni, és akkor elsatírozni. És ugye többször írtátok, hogy nagyon szeretnétek így tartalmakat az itteni létről, ételekről, stb. És mostanában csináltam több ilyen jellegű videót, és ezeken a videókon volt a legkevesebb interakció, megtekintés, komment, bármi, szóval amúgy tök szívesen csinálok, mert igazániból nekem ugye, mivel itt élek most már több mint 2 éve, ezek teljesen hétköznapi dolgok, hogy mi van itt, meg bőjt, meg ramadán, meg mit tudom én, viszont aki akár így gondolkodik azon, hogy turistaként szeretne idejönni és nyaralni, annak biztos, hogy nagyon sok kérdés fordul meg a fejébe, mint nekem is, amikor először jöttem, hogy ezért ez mennyire biztonságos, mert annyira sok hülyeséget hall az ember a médiában, hogy hajlamosak vagyunk szerintem elhinni, hogy nem biztonságos mondjuk egy ilyen országba eljönni. Egyébként ez teljesen nem így van. Nyilván ugye én Casablancán élek, ez nem feltétlenül a közkedveltebb turista célpont, viszont ugye Agadir, Marrakes, akár Rabatban sem szerintem olyan sok, Fez, Tanger, ezek inkább azok, ahova előszeretettel ellátogatnak turisták, és ott szerintem így a városok is kicsit másképpen állnak a turistákhoz, vagy másképp vannak úgymond felszerelkezve. Megcsináltam gyorsan a másik szememen is a lilát, és szerintem most egy barnával fogok tust csinálni, de lehet, hogy el fogom satírozni. Hogy ne legyen annyira ilyen nagyon intenzív, mert szerintem ehhez a sminkhez nem feltétlenül kell egy ilyen nagyon intenzív tusvonal. Így, ennyire. Bizsika drágám mindenáron be akarja jönni a szobába. Ezt már volt, aki így megemlítette, hogy miért nyávog a macska. Macska azért nyávog, mert nem bírja elviselni, hogy nem jöhet be ilyenkor, de ha meg bejön, akkor így konkrétan lezúzná az egész szobát, meg mindent, és nem lehetne tőle megmaradni nyugton, szóval nem annyira szeretném, hogyha így mindent tönkre tennének a szobában, úgyhogy sajnos ezt az időszakot, amíg videót készítek nekik, ezt ki kell bírniuk, hogy nem jöhetnek be törni-zúzni, bármennyire szeretnének. Egyébként ilyenkor Ramadán időszakán egy kicsit így az étkezése is az embereknek megváltozik, hiába ehetnek ugye naplemente után gyakorlatilag bármit, azért ilyenkor vannak ilyen tipik ramadán menük vagy ételek, amiket előszeretettel fogyasztanak. Például a harira, ami egy hát köznyelven ramadán leves egyébként, bár nem csak a böjti időszak alatt fogyasztják, hanem egyébként is eszik. Ez egy csicseri borsós lencseleves paradicsomszosz, ami egyébként egy eléggé ilyen sűrű, szerintem nagyon kalóriadús és nehéz étel is. Ezt szokták általában fogyasztani ilyen tipik marokkói kenyérrel, vagy főtt tojással, és ez úgymond naplemente után így a, hát úgymond reggeli,
illetve nagyon sok ilyen különböző tavaszi tekercseket, brivettet. A brivet az egy ilyen hasonló, mint a tavaszi teker, csak ilyen kis háromszög formába készítik el, olajba sütik ki, azt is mindenfélével gyakorlatilag, mint a tavaszi tekercset megtöltik, van belőle ugye édes verzió is, amit marcipánnal, vagy mandulával töltenek meg, mézbe, cukorba mártják, tehát az is egy ilyen igazán kalóriadús étel. Jaj, ha belenyúltam. Azért érzem, hogy pár hétig nem nagyon sminkelgettem, tehát nem minden áll úgy a kezemre, mint ahogy szokott egyébként. De nem baj, mert ezt úgyis elsatírozom, úgyhogy nagy problémát nem csináltam vele, csak jó, és szerintem, hogy most rávettem magam, hogy sminkeljek, mert már lehet, ha egy-két hétig még húzom a dolgot, teljesen elfelejtek sminkelni. Egyébként most valahogy kicsit jobban is esett, hogy én nem sminkeltem, nem volt valahogy úgy, sem is csak a bőjt miatt, hanem így a cicát ivartalanítottuk közben, ugye a páromnak volt balesete, tehát így sorozatba jöttek úgymond az ilyen negatív dolgok, amik nyilván így hozzásegítettek ahhoz is, hogy mondjuk a horgolásban jobban megtaláltam azt a kikapcsolódást, amit tényleg le tudta offolni az agyamat, és jobban látom annak egyébként a produktumát. Egyébként nagyon béna vagyok még, és nagyon-nagyon az elején járok. Csináltam egy ilyen rohadt nagy ilyen szatyrot, abba tárolom a fonalaimat, meg egy ilyen kis plüsscicát csináltam eddig, illetve most egy nagyobb méretű kosarat horgolok. Az volt a terv, hogy ma ki is megyek új fonalakat vásárolni, mert múltkor nem volt annyi, amennyit szerettem volna, és egy ilyen nagyobb méretű kosarat akarok készíteni, és jó lenne, hogyha kapnék hozzá még olyan színű fonalat, amilyennel elkezdtem, és nem hatféle színű lenne, mert egyébként egy ilyen bordó pink kis, hát kis, éppen hogy egy nagy méretű kosarat készítek. De hát, hogyha nem lesz, mert itt szoktam a piacon vásárolni fonalat, ami rohadt drágák, tehát hogyha valami nagyobb projektbe kezd az ember, akkor azért ahhoz elég sok fonal kell. Nyilván mondjuk, ha valaki ilyen állatkákat akar készíteni, az annyira egyébként nem kell. Ott, ami talán plusz extra, hogy esetleg szemeket vásárolsz neki, meg ilyen tömőanyagot, de például a tömőanyag is viszonylag filléres dolog, tehát nem rokkan bele az ember azért abba. Nyilván, hogyha mondjuk pulóvert, vagy bármilyen ruhát szeretne az ember horgolni, lehet nagyon-nagyon szépeket készíteni kézzel, de ott már azért zsebben nyúlósabb, tehát múltkor akartam készíteni. A táska eredetileg az egy ilyen kardigánszerű lett volna, de hát már ilyen nem tudom, szerintem 15-16 ezer forint értékben vásároltam fonalat, és még kb. A felénél jártam, vagy hát nem, mondjuk a 3/4-énél, tehát így összességében szerintem egy ilyen
jó 20 000 forint értékbe horgoláztam volna anyagot, és akkor így elgondolkodtam, hogy akarok én egy 20 000 forintos kardigánt, úgyhogy most kezdtem el horgolni, és tele van hibával. Ja. De egyébként abszolút tudom ajánlani bárkinek, aki keres mondjuk egy olyan hobbit, ami így tényleg leoffolja az agyát, és valamilyen kreatív dolog, tehát ezek az ilyen, én mindig szerettem amúgy ilyen kreatív dolgokat csinálni. Én régenben például dekupázsoltam, nagyon sok ilyen lakásdekorációt készítettem, karácsonyfa díszeket, koszorút, tehát tényleg annyi mindent kipróbáltam, csak hát igen, tehát ezek azért viszonylag költséges hobbik, de őszintén szóval úgy voltam most vele, hogy inkább erre költök, mint nem tudom, 5 kiló új sminkcuccra, mert az van elég, úgyhogy inkább most így ebben leltem meg a lelki békémet, vagy a nyugalmamat. Jó, alulra szerintem most nem nagyon fogok szint felpakolászni. Jaj, mennyivel másabb, hogy van valami szín az arcomon. A Sigmának ezt a blush palettáját fogom használni. Nem tudom, valamiért így nem igazán nyúlok hozzá. Egyébként szerintem nem is kifejezetten az én színeim. Ezt inkább, ezt akkor vásároltam egyébként, amikor másokat sminkeltem, és inkább olyanokhoz, akiknek ilyen világosabb, tavasz, téltípusok. Hát, egyébként még talán ez a róza lenne az én árnyalatom, talán ez, illetve még ezeket így szoktam keverni, de mivel most ilyen lila smink lesz, ezért szerintem Mood Mauve-ot fogom megpróbálni. Nagyon szép ez a szín. És szerintem én ezen a ponton meg is fogok állni. Nem akarok most túl sok mindent az orcámra rakni, most így kivételesen, egyébként én nagyon szeretem az arcomat hangsúlyozni, de nyilván ezekben az esetekben nem szoktam mondjuk ilyen erőteljes sminket vagy szemsminket készíteni. Úgyhogy én ezen a ponton így azt mondom, hogy oké, nem akarok több színt, és lepúderezem az arcomnak a többi részét is. És akkor még mindjárt nézzünk ehhez highlightert. Egyébként 2 highlightert is ide hoztam. Az egyik az konkrétan lila highlighter, a másik meg egy kicsit ilyen pinkesebb, vizesebb hatású. Ide hoztam a Be Perfectnek ezt a highlightert. Valami ragasztóval összekentem. Na mindegy. Olyan, hát, egyébként egy krémes highlighter, viszont inkább ilyen fényes hatása van. Illetve ide hoztam még a Jeffree-nek a lila highlighterét. De szegényke ez nálam csak így vetődik, mert egyébként akciósan vásároltam, és tök olcsó volt, és én azt hittem, hogy majd például így nyáron mennyire sokat fogom használni, hogy valami extrát csempészek a sminkembe, így néz ki, és ilyen belülről. Hát látszik, hogy a túl sokat nem használtam, bazi nagy egyébként, de hát most szerintem ez a sminkhez ez így megy. Ebben a highlighterben egyébként szerintem az a jó, hogy tök jól lehet rétegezni, szóval ha valaki egy kicsit ilyen visszafogottabb lookot szeretne, az is megoldható, de lehet építeni, szóval így lehet durvulni is vele, hogyha valaki az ilyen ütősebb highlightert részesíti előnyben. Hát én most így a kettő közötti
hatásnál maradtam szerintem. Őszintén ezek szerintem nem ez a világ legjobb highlightere, de nem rossz. Árérték arányban szerintem azért már vannak jobb highlighterek más márkáknál, viszont a Jeffree-nek tényleg vannak annyira különleges sminktermékei, hogyha valaki szeretne egy-két ilyen darabot így a kis kollekciójába, vagy szereti az ilyen extrémebb színeket használni, azoknak viszont tök jó. Már csak a szám maradt, hát itt most nagyon gondolkozok azon, hogy menjünk el valami lilás irányba, vagy inkább kompenzáljuk vissza a szemsminket, és inkább egy ilyen nude barnásat rakjak föl. Szerintem maradok a kedvenc szájkontúromnál. Szeretnék egy ilyen nagyon pici kis ombre effektet. Nem tudom, hogyha ezt a Catrice Shine Bombot használom, akkor ez mennyire fog megvalósulni, megpróbálom. Hát most nagyon nem vagyok egyébként egy műszempillás hangulatom, úgyhogy szerintem csak a szempillás spirált fogok feltenni, de mindjárt jövök és megmutatom nektek a végeredményt. Na, én elkészültem. Ez ilyen, kicsit ilyen kettő közötti átmenet, nem az a nagyon durva esti smink, de nem is feltétlenül ez a nappali look. Nem beszélni magyar, na mindegy. Azt szerintem ez így kezdésnek elég volt, hogy így visszarázódjak a videókészítésbe, így nem tudom hány hét után. Ugye 2 héttel ezelőtt posztoltam az utolsó videómat, ez egy ilyen főzős videó volt. Egyébként nem vagyok jó az ilyen főzős dolgokban, viszont nagyon sok érdekes marokkói étel van, amit meg akarok majd nektek mutatni, úgyhogy igyekszem majd ilyen jellegű tartalmakkal is jönni. Nyilván ezek azért, hát ja, ebbe bele kell tanulni, mert hát nekem nincs olyan nagyon, nem tudom, ilyen fancy konyhám itthon, tehát amit így az interneten, mondjuk TikTokon mutogatnak, hogy minden aranyszínű, meg csili-vili, az azért a valóságban egyébként egy átlagháztartásban nem feltétlenül így van. Tehát otthon is ugye a szép étkészletet csak akkor veszük elő, hogyha vendég jön, itt is ugyanez van, tehát a hétköznapokban ezt nem úgy kell elképzelni, hogy itt tökig fel van minden díszítve. Nekem a cicák miatt meg alapból nem is nagyon vannak ilyen drága dolgaim, mert hamar leverik, úgyhogy ja, most ennyi lett volna ez a kis szösszenet. Egyébként egy kaftárruha van rajtam, megpróbálom egy kicsit megmutatni nektek, mert nagyon szép ilyen kövekkel van kidíszítve az egész, és ugye földig ér. Én most ebbe fogok kimenni, mert hát ezért már illik ilyenkor kicsit konszolidáltabban, vagy jobban bele olvadni így a közegben. Nagyon sok ilyen ruhám van amúgy, csak hát így most így nehéz megmutatni, de nagyon-nagyon szép. Nyilván ezeket azért így nem otthon takarításhoz hordják az emberek, hanem inkább amikor kimennek, vagy vendégségbe. Viszont egyébként kényelmes viselet, de a sok-sok kő miatt, ami rajta van, ezt csak kézzel lehet mosni, úgyhogy emiatt is nem feltétlenül hordom annyira sokszor, inkább csak így a ramadani időszakban, vagy hogyha mondjuk így vendégségbe megyünk. Mindegy, tudom, ez a videó most egy kicsit ilyen kaotikus volt, meg csapongó, de ezt már így terveztem igazándiból, hogy egy ilyen kis beszélgetős, minkes videó lesz. Mi most egyébként megyünk ki, nem tudom, hogy fogok-e tudni készíteni videót, megpróbálok esetleg nektek valamit összehozni, hogy lássátok, hogy így Ramadán ideje alatt milyen az élet mondjuk itt Casablancán. Hát ezt nem ígérem, de azért köszönöm, hogyha itt voltál velem, és legyen csodaszép napotok, sziasztok!